Isten Szent János áldozópap emléknapján ezt a szentmisét az 1956-os forradalom hőseiért, áldozataiért ajánlom fel. Kedves testvérek, pár gondolatot a mai ünnepel kapcsolatban, hirdessék meg. Szent Pál apostol azt írja, mi csak jövevények és vándorok vagyunk ezen a földön, és Istennek a világában, Istennél nincsenek véletlenek. Elindult egy ember Olaszországból, Trapisztáni Jánosnak hívták. Itt lent a vidékén lépte át országunknak a határát, hogy hathatós ige hirdetésével szembe tudjon szállni a magyarság a közelgő török veszedelem ellen. És ahogyan az útja Nándorfehérvárra vitt, hatalmas sereget toporzott már Ugyadi János mellett, és amikor a török ostromolta a várat, egy éjszaka palánkon már átjutva, harmadik alkalommal már úgy tűnt, hogy elesik a vár, amikor a védők rőzséket gyújtottak, olajjal megöntözve azdották a támadó törökök közé, akiknek a ruhái meggyulladván fejvesztve menekültek. Másnap hajnalban a Száva túlsó partján Kapisztán táborából többen is átmentek a folyón, és nyilaikkal támadták a török sereget. Kapisztán János aggódott miattuk, és kérték, hogy vigyék át őt is oda, hogy lebeszélje az esztelen csatározásról. De amikor meglátták, inkább föllelkesültek a katonák, és kérték, hogy buzdítson mindenkit, hogy hathatósan vegyük fel a harcot a török ellen, és így diadalra juttatták a csatát Hunyadi János segédletével is. A szultán is megsebesült, és menekülni volt kénytelen az egész had. Elindul egy ember, és segíti a magyarságot. 1956-ban, ezen a napon, nem véletlenül, szintén elindul az ifjúság Budapestről, és futótűzként terjed az egész országba, és az ország egy emberként indul, hogy kivívja a zsarnok ellen a diadalát, szintén egy birodalommal szemben. De túl nagy volt az ellen, nem győzhetett a magyar, vesztésre volt ítélve az ő fölkelése, szabadságharca. De mégis lángot és lelkesítést adott az embernek. Mi szépen mondja az Úr Jézus Krisztus a mai evangéliumban, aki kezét az eke szarvára tette, és mégis hátra tekint, nem alkalmas az Isten országára. Szent Pál apostol így fogalmaz ebben a kérdésben, állj elő, akár alkalmas, akár alkalmatlan, incs buzdíts, nagy türelemmel, nem hallgathatjuk el az igazságot, nem tűrhetjük el az istentelen létet, mert egyedül az isteni lét, egyedül az Isten szeretete az, amely sürget bennünket és előbbre visz. Hívő és keresztény ember nem felejtheti el azt a szabadságot, amit Isten adott nekünk, a lelkiismeret tisztaságának a szabadságát, akik 1956-ban életüket áldozták ezért a szabadságért, legyen nekik hála, ha Isten adja meg nekik az öreg világosságnak a boldogságát. Akik elindultak távoli vidékre, mert menekülni voltak kénytelenek elhagyni a hont hazát, adjon nekik a Jóisten erőt, hogy a távolétben is mindig hűségesek legyenek hitükhöz és magyarságukhoz. Adjon nekünk a Jóisten erőt, hogy mindig hely tudjunk állni, hitünket megvalva hűségesek lehessünk nemzetünkhöz és a mi Istenünkhöz. Amen. Az 1956-os forradalom 62. évfordulóját ünnepli ma Magyarország, ünneplik a világban élő nemzettársaink. 1956. október 23-át, melyel a magyarok a szabadságot választották, egy egész nemzetnek kínálva reményt és méltóságot. A nyugati sajtó 62 évvel ezelőtt forradalom kitörését, híreit, eseményeit címlapokon közölte,
és az események hatása olyan volt, hogy évfordulójakor ma is mindenütt bekerülnek a tudósítások hírei közé 1956 képei, felvételei. Az eseményeket azóta sokan elemezték és értékelték, de számunkra, így számomra is a kerek évfordulók rendezvényei maradtak talán a legemlékezetesebbek, amikor még találkozhattunk személyesen a forradalom lenti történéseinek még élő szereplőivel, dr. Dobszaival, az Ambrus testvérekkel, Molnár Istvánnal, Fisi Ernővel, Bördén Bélával. Hallhattunk az AVH-s uralomról, a kitelepítésekről, a padláslesöprésekről, a politikai terrorról, az egymást kinyíró pártemberekről. Hallhattunk azokról is, akiknek emlékét a mellettünk lévő márványtábla őzi, akiknek a forradalom leverése után bujkálás, számizetés vagy börtön jutott. És nem szabad felejtenünk, nem szabad elfelejtenünk, hogy a forradalom utáni évtizedekben az itthon maradtaknak az elnyomás, a gyilkosság, a hazugság, a félelem és a hallgatás korszaka következett. A budapesti utcai harcokat, a szovjet tankokkal küzdő szabadságharcosok hősiességét, kommunista világrendszernek ezt a megrázkódtatását az én korosztályom történelem könyvei, a nyugat által támogatott ellenforradalmi csoportok fegyveres lázadásaként tárgyalták, így ismertük meg. Jelentősége van hát a mai közös emlékezésnek, a forradalomra, amely a magyar feltámadás lehetőségét rejtette magában, ami világtörténelmet is formált. Európa közepén a magyar nép mindig is Európa védőbástyája volt, és a maga szabadság küzdelemeivel Európa szabadságát is védte. Mégis amikor ez a kis nemzet saját küzdelmét vívta, a világ elismerte, címlapokon közölte a sajtó, és mégis magára hagyták. Bízunk benne, hogy napjaink nyugati politikusai értékelik az akkori áldozatokat, emlékeznek még rá, és értik a nemzet szabadságának és függetlenségének megtartása érdekében tett mostani erőfeszítéseinket is. Tisztelt emlékező közösség, nagyon szépen köszönöm, hogy ilyen szép számmal eljöttek a mai ünnepi alkalommal, hogy együtt emlékezzünk magyarság 20. századi szabadságharcára, és nagy tisztelettel köszöntöm dr. Rácz János urat, Veritas Történetkutató Intézet tudományos munkatársát. Tisztelettel kérem, hogy ossza meg velünk az ünneppel kapcsolatos gondolatait. Köszönöm megtisztelő figyelmüket. Tisztelt ünneplők, kedves lenti polgárai! Amikor egy történész beszél, akkor sajnos mindig a számok nyelvén kell először megemlékeznie, bármilyen súlyos legyen is, az és bármilyen melbevágó. Amennyiben az 1956-os forradalom és szabadságharcról beszélünk, akkor egyszerűen nem tekinthetünk el attól, hogy a fiatalok hozták a legnagyobb áldozatokat ezért a hazáért. Amennyiben megnézzük a számokat, akkor azt látjuk, hogy az áldozatok közül a 25 év alattiak 44%-ban hunytak el a forradalom harcaiban. 19 évüket sem töltötték be az áldozatoknak a 25%-a. És ami a legmegdöbbentőbb és talán a legmelbevágóbb, az áldozatok azok közül, akik még a 16. életévüket sem töltötték be, 4%. Gyerekek is harcoltak a szovjet elnyomók ellen. Amennyiben ezeket a számokat áttekintjük, akkor már is kaphatunk egy perspektívát, hogy honnan is kellene elkezdenünk 56 történetével foglalkozni. Mint tudják, a történészek rengeteg számot és adatot szoktak ilyenkor citálni. Elmondják, hogy 1953. március 5-én elhunyt Josif Vissarionovics Sztálin, a Szovjetunió kommunista pártjának vezetője, és ennek köszönhetően egy enyhülési politika keletkezett. A Szovjetunió és az Amerikai Egyesült Államok közeledett egymáshoz, nagyon sok minden megváltozott. Magyarországon beköszöntött a Nagy Imre korszak 53 és 55 között. Majd ugye, miután Nagy Imrétől is talán az egyik utolsó reménytől, hiába volt moszkovita kommunista, megfosztották ezt a hazát, nem volt más lehetőség a fiataloknak, mint kiálljanak magukért. Én azt gondolom, hogy ennél jóval bonyolultabb a dolog, hiszen hogyha elmondtuk a számokat, akkor kiderül, hogy a fiatalok többsége, aki elhunyt, az 1930-as években és a 40-es évek elején látta meg a napvilágot és született ebbe a hazába.
Ebből következik az egyszerű összefüggés, hogy ők valójában nem az 50-es években tapasztalták meg először azt, hogy mit jelent ebben az országban élni, hanem jóval előtte. Már a Nyilasterolban és aztán utána a szovjet megszállás idején. És volt reményük arra, hogy esetleg ez meg fog változni. Miért? Kérdezhetjük joggal, hiszen innen visszatekintve oly egyértelmű, hogy a szovjet csapatok érkeznek az országba, akkor majd egy kommunista rendszerváltást lesz, kommunista vezetők kerülnek ugye az ország élére, ami történt. 1945-ben még nagyon sokan hitték azt, hogy úgy, ahogy eddig is jöttek idegen csapatok és megszállók az országba, ők el is fogják hagyni ezt a hazát. Miért ne tehették volna, ezt gondolták nagyon sokan 1945 után. És a Nagy Ferenc kormány is úgy gondolta, bármennyire is vannak olyan történészek, akik bűnüknek tudják be ezt, hogyha egy enyhébb módon állnak hozzá a kommunista párthoz, nagyon sok tekintetben megalkudnak vele, akár még úgy is, hogy saját maguknak is a szalámi taktika utat engednek annak, hogy elveszítsék a legjobbjaikat, akkor is ott a reménysugár, hogy 1947-ben a párizsi békében tudnak hozni valami olyas valamit, ami azt fogja jelenteni, hogy a szovjet csapatok elhagyják az ország területét, mert ők is abba bíztak, hogy ezek után egy értelmes, normális, demokratikus és szabad életet lehet majd élni. Azonban ezt elvették a fiataloktól. Nem csak az idősektől, hanem a fiataloktól is, attól a generációtól, akiről már beszéltem, és akik valóban az 1930-as és 1940-es években látták meg a napvilágot. Mit is jelentett ez a számukra? Mivel kellett megismerkedniük? Miközben ugye a kommunisták először harcot hirdettek a polgári pártok és politikusok ellen, akinek egy része ugye emigrált, másokat pedig börtönbe vetettek, és aztán utána pedig különböző mondva csinált okokkal ugye az egyház ellen kezdtek el harcolni, aztán majd végül a saját népük ellen is nyugodtan mondhatjuk. Ekközben a fiataloknak, ezeknek az új társadalmi, Moszkvából irányított társadalmi mérnököknek a frazeológiájával kellett megismerkedni. Például olyasmikkel, amikor bementek az iskolába, és rákérdeztek arra, akár a tanárok is, hogy mondd, kisfiam, kislányom, az édesapád mivel foglalkozik, mit csinál. És amikor a gyerek például arról beszélt, hogy az ő édesapja mondjuk köztisztviselő volt a Horthy korszakban, már is beírta ugye a tanár az X-et a naplóba, osztály idegen. Vagy ha kiderült az, hogy ennek a fiatalembernek, az édesapjának mondjuk földbirtoka volt, szintén bekerült a verdikt, osztályidegen. Ha kiderült az, hogy esetleg valamifajta politikai bűnben, mondva csinált okokkal, bűnösnek találták a népbíróság előtt a szüleit, akkor megint ott volt a verdikt, az osztályidegenség. Szétnézek, itt rengeteg fiatal van, hát mondanom se kell, hogy azért az manapság is elég súlyos lenne, hogyha azt mondanák valakinek, hogy a származása miatt nem szerezhet majd érettségit. Nem mehet majd egyetemre. Elvették nagyon sok embertől a fiatal éveit, és gyakorlatilag tönkretették őket. Mi adott nekik reménysugarat? Volt-e egyáltalán reménysugár egy olyan országban, ahol az AVH kegyetlenkedéséről kell beszélnünk, ahol embereket vetettek a börtönbe, ártatlanul kínoztak meg, vagy lecskre deportálták őket? Volt-e egyáltalán remény a fiatalokban arra, hogy jobb lesz, hiszen remény nélkül nincs élet? Volt remény. Mibe tudtak kapaszkodni? Hát majd aztán meglátjuk a továbbiakban, amiről még beszélni fogok, hogy ez mennyire volt valós ez a reménysugár. Először is a Szabad Európa Rádióba tudtak egy picit kapaszkodni. A Trumani politika Washingtonban 1947 után azt hirdette, hogy föl fogják szabadítani ezeket a területeket. És ezért egy propaganda, ma már nyugodtan mondhatjuk ezt is, egy propaganda hadjáratot indítottak, amelynek alapvető eszköze volt a Szabad Európa Rádió. A Szabad Európa Rádió ugyan 90%-ban zenét sugárzott, de a többi 10%-ban politikai jellegű műsorokat, amelyet, hogy Washingtonban fogalmaztak, a lelkek csatájáért vívtak. Ezeknek a fiataloknak a lelkéért többek között. Ez volt az első reménysugár, hogy talán lesz változás. Mi volt a második? Második Nagy Imre. Hiába volt kommunista politikus, az 53 és 55 közötti időszak egy halvány reménysugárt jelentett, hogy lehet itt mégiscsak valamifajta kiegyezést találni ezzel a rendszerrel. Talán jobb lesz, talán nem lesznek elvesztegetett fiatal életek, és talán érdemes lesz családot alapítani ebbe az országba, érdemes lesz normális körülmények között emberhez méltó életet élni. Ezt is elvették tőlük. Aztán utána mi történt? Az osztrák államszerződés. 1955 májusában megkötötték az osztrák államszerződést, és abba is tudtak kapaszkodni nagyon sokan. Nagyon sokan úgy gondolták, hogy ha Magyarország közvetlen szomszédságában ez lehetségessé vált,
és az 1947-es párizsi békében megfogalmazták azt, hogy a szovjet csapatok csak addig tartózkodnak Magyarország területén, csak addig, ameddig Ausztriában is ott vannak a szovjet csapatok, ugye a határvonalak biztosítása miatt, és hogyha ez az osztrák államszerződés semlegességet és függetlenséget biztosít Ausztriának, akkor módjuk lesz arra, hogy majd ugye kivonják a szovjet csapatokat, és egy új élet kezdődhessen az országban. Sajnos ebben viszont súlyosan tévedtek, ugyanis éppen az osztrák államszerződés értékelte fel Magyarország szerepét a Szovjetunió számára. És nem történt más, mint hogy Magyarország közvetlenül határos lett a szabad világgal, és ez azt jelentette, hogy azok a csapatok, akiket kivontak Ausztriából, azok éppen Magyarországra érkeztek, és nagyon sokan itt is maradtak ennek köszönhetően. Mi volt még, amiben tudtak kapaszkodni ezek a fiatalok? Hát az élőszó erejében. Az élőszó erejében tudtak kapaszkodni abból, hogyha megmutatják magukat, október 23-án éppen is egy keddi nap volt 62 évvel ezelőtt, kivonulnak az utcára békésen, és demonstrálnak, ugye lengyelekkel kapcsolatos szimpátia tüntetés volt, hiszen Lengyelországban is elindultak a változások, ugye megválasztották Vladislav Gomulkát, a Lengyel Egyesült Munkáspárt első titkárának, és úgy látszott, hogy esetleg a Szovjetunió represszíven fog Lengyelországgal szemben is fellépni, de mégis ezek a lengyel változások azt indukálták a fiatalokban, hogy Magyarországon is el lehet érni bizonyos fajta változásokat. Nem véletlenül, hogy a Petőfi szoborhoz mennek, nem véletlenül, hogy a BEM szoborhoz. De nem csak budapesti a történet. Ebben az országban rengeteget beszélünk Budapestről, mint egy központi intézményről, mint az ország fővárosáról, mint a kormány székhelyéről, de azért Debrecenben dördül az első sortűz, nagyjából 6 óra tájékában, és ott lőnek először bele a tömegben, ugye Komócsi Zoltánnak, a debreceni erős kemény fiúnak köszönhetően, ugye a kommunista vezetőnek köszönhetően, aki először mond nemet a fiatalok követeléseire. A fiatalok se Budapesten, se Debrecenben nem azért mentek ki, hogy fegyvert fogjanak és lövöldözzenek. Ugye ma nagyon sokat halljuk ezt a blöldit, hogyha olvasunk blogokat sajnos, meg az internetet, hogy gyerek katonák lövöldöztek 56-ban. Szó nincsen erről, ezek a fiatalok nem azért mentek oda, hogy fegyvert szerezzenek, és hogy lövöldözzenek. És hogy volt-e rá képzettségük? Hát persze, hogy volt amúgy, hiszen a Rákosi rendszerben, a nagyon sokáig Rákosiék azt gondolták, hogy lesz egy harmadik világháború, ez volt benne a rendszerben, ugye Sztálin is erre készítette fel az otthoniakat, és ugye a csatlós államok is erre készültek, és nem véletlen az, hogy a fiatalokat kiképezték a kis puska használatára, ami nagyjából ugyanúgy működött, mint a Szovjetunióból átvett orosz mintájú karabé. Tehát ennek a kezelésével a fiatalok tisztában voltak, a hölgyeket sem hagyták ki, látom, hogy itt vannak hölgyek, talán még bizonyára, ha olyan korosztályban emlékeznek rá őket, mert megtanították aknát szedni, mert milyen jó az. És viszont egy valamit nem tudtak elérni, hogy a hazaszeretetet a fiatalokból nem tudták kiirtani. Hiába törölték el március 15-e állami ünnepét, az a szellem, ami a márciusi ifjakban működött, az ugyanúgy működött az októberi fiatalokban is, és hajlandóak voltak ezért a hazáért mindent megtenni. De nem ők kezdték el igazság szerint azt a vérengzést, ami a forradalom és aztán majd a szabadságharcban csúcsosodott ki. Ez egy egyszerű demonstráció lett volna. Amikor 6 órakor odaértek a parlament elé a fiatalok, és illetve a tüntetők a munkás fiatalokkal együtt, akkor már, ahogy mondtam, Debrecenben már eldördültek az első lövések. Utána ugye szétvált a tömeg, nagyon sokan elmentek a Sztálin szobrot ledönteni. A pesti humor akkor is működött, mivel nem nagyon tudták ledönteni a szobrot, ezért volt egy-két ember, aki bekiabált, hogy órát tegyetek elére, akkor biztos le fog hajolni. Ugye emlékezve a megszállás időszakára, amikor a Davai Csasi működött a szovjet katonáknál, és az a fajta gondolkodás még most is megmaradt a fiatalokban erre a történetre emlékezve. És aztán a rádiónál szintén eldördültek az első lövések, és ennek volt köszönhető az, hogy elmentek a fiatalok és fegyvert szereztek, és a fegyvereket könnyű volt megtalálni, nem kellett csak a katonáktól elvenni, mert mivel a Rákosiék militarizálták a társadalmat, ezért hát ugye a különböző gyárakban is ott lapultak a fegyverek, tehát a közeli lámpagyárba mentek el, onnan meg tudták szerezni az első fegyvereket, és tulajdonképpen akkor, amikor még a lövöldözés előtt már Gerő Ernő 8 órai beszéde elhangzott a rádióban, már akkor nyilvánvaló lett, hogy a hatalom nem fog meghátrálni, és kőkeményen oda fog csapni ezeknek a fiataloknak. Mi lett a reményekkel? Mi lett az Amerikai Egyesült Államokkal? Az Amerikai Egyesült Államok Nemzetbiztonsági Tanácsa 1956. október 26-án foglalkozott először a magyar eseményekkel. Ők nem beszéltek magyar forradalomról, nem beszéltek magyar szabadságharcról,
még magyar felkelésről se beszéltek. A Nemzetbiztonsági Tanács ezen az ülésén a magyar lázadásról, lázadást kihangsúlyozom, és a lengyel események kapcsán ültek össze. Fölvetették Eisenhower elnöknek, hogy ugyanazt a módszert lehetne alkalmazni, amit Ausztriával kapcsolatban legyen, ajánlják fel a Szovjetuniónak, hogy legyen semleges a haza, legyen semleges Magyarország. Ez legyen az a modus vivendi, amivel megoldják a helyzetet és befejezik a vérengzést. Nem ment bele se Eisenhower elnök, se John Foster Dulles külügyminiszter. John Foster Dulles külügyminiszterről tudni kell, hogy ő nem nagyon szerette ezt a fogalmat se, hogy semlegesség. Úgy volt vele, hogy már Ausztriát is semlegesítettük. Ők inkább úgy gondolták, hogy Magyarországot majd valamikor meg kell szerezni, amerikai érdekszférába kell vonni, de arról szó nem lehet, hogy semleges legyen ez a haza, és arról sem lehet szó, hogy akkor majd a továbbiakban ezt a semlegesítési politikát hagyni fogják. A maximum, amit el tudtak volna képzelni, egy titóféle Jugoszlávia, hát azt gondolom, hogy az is csak mutatis mutandis lett volna jobb, mint a Kádár korszak és mindaz, ami bekövetkezett. Egyedül egyetlen egy ember szólalt fel mellettünk ebben a tanácskozáson, Stassen szenátor, aki azt mondta, hogy hát ezt mindenképpen valahogy mégiscsak bele kéne szűni a Dulles külügyminiszter másnapi kampánybeszédébe, amit Eisenhower elnök mellett mondott. Ez egy kortes beszéd volt tulajdonképpen Dallesban, és az elnök végül is fölhívta John Fostert, és mondta neki, hogy mondja azt, hogy ezt a semlegességet legyenek kedvesek felajánlani, legalább ennyiben. John Foster Dulles azonban erre nem volt hajlandó, és a beszédben csak annyi hangzott el, ami elég megdöbbentő, hogy nem tekintik fegyveres szövetségeseiknek, mint az Amerikai Egyesült Államok, a kelet-közép-európai államokat. Ezt mindenki jól értette Moszkvában, de hogy biztosra menjenek, megkérték az amerikai nagykövetet, a moszkvai amerikai nagykövetet, hogy még egyszer mondja el a szovjeteknek, hogyha nem értették volna azt, hogy beavatkozhatnak, és nem lesz ennek semmilyen következménye. Mondanom se kell, hogy eközben ugye a Szabad Európa Rádióban tovább is ment a propaganda sajnos, nem maguktól találták ki, megint az amerikai felelősséget kell emlegetni egyrészt, másrészt pedig azt, hogy hát mondjuk ő bennük is bennük volt, azt hiszen emigránsokról beszélünk, hogyha nyer ez a forradalom, vagy győzelemre vezet majd mindaz, amiért a fiatalok küzdenek, akkor hazajöhetnek. Tehát igazság szerint elég bonyolult elítélni, hiszen őket is valamilyen szinten meg kell érteni. Ráadásul olyan sajtószemléket olvastak fel, ami arra utalt, hogyha a magyarok akár 3 napig kitartanak, volt egy ilyen angol cikk, akkor jönni fognak az ENSZ csapatok, hiszen mindenki az ENSZ-be bízott. De ezek a remények tovaszálltak, és miközben Nagy Imre már október 28-án megfordult a damaszkuszi úton, és azt mondta, hogy az, ami Magyarországon 1956. október 23-án történt, az egy demokratikus népmozgalom volt, ahhoz képest Kádár János átállt, és már a szovjet csapatokkal érkezett vissza Magyarországra, és utána pedig bekövetkezett egy tragédia. De miközben a tragédiáról beszélünk, addig meg szeretném erősíteni a polgármester úr szavait, és ezzel zárnám a gondolatokat. Ma Magyarországról azt mindenhol tudják, hogy volt egy 1956-os forradalom és szabadságharc, és azt is tudják, hogy ez a nép egyszer már nemet mondott a diktatúrára. Én azt gondolom, hogy ehhez kell méltónak lenni ez a napon, és mindig erre kell gondolnunk, amikor október 23-áról beszélünk. Nagyon szépen köszönöm, hogy meghallgattak. Yeah.
Kezdődik, ahol megszűnik a félelem. Mindössze 20 nap, de a magyar történelem talán legkiemelkedőbb 20 napja zajlott 1956-ban Magyarországon. Egy aprócska, de elszánt nemzet felemelte fejét, és nemet mondott az elnyomásra, a diktatúrára, és szembeszállt a világ akkori legnagyobb birodalmával. Mi volt az előzmény? Hazánk történelmének egyik legsötétebb és 20. századi időszakának legdiktatúrikusabb éveit az 1945 és 1956 közti 11 éves korszak jelentette. Előzményei a II. Világháborúig nyúlnak vissza, következményei pedig több, lélekben és testben egyaránt megnyomorított nemzedék emlékeibe égve szinte napjainkig hatnak. A II. Világháborút követően a szovjet megszállás alatt a kommunisták kezébe került a hatalom. Megkezdődtek az államosítások, később a mezőgazdaság kollektivizálása. Az erőszakos iparosítás miatt 1950 és 56 között az országban általános lett a nyomor. A gyerekek átneveléséért az úttörő szövetség felállt. Koncepciós perek. A politikailag gyanús személyek kitelepítése. Az erőszakszervezetek állandó fenyegetései, a besúgók, az árvósok gaztettei félelemben tartották a lakosságot. Kislány, eltévedtél! Ez nem lakóház, nem is óvoda! Nem tévedtem el, bácsi kérem! Éppen ide, az Andrássy út 60-alá jöttem. Aztán mi dolgod van neked errefele? Este van, ágyban lenne a helyed! Apukámat keresem, úgy tudom, mire hozták. Tegnap előtt becsengettek hozzánk éjszaka, és apukát elvitték. Nem is jött haza azóta. Aztán mit csinálta te apukát, hogy elvitték? Lopott? Betört talán? Kérem szépen, az én apukám nem csinált semmit. Egyszerű újságíró, tisztességesebb embert nem ismerek nála. Keresd a rendőrségen! Nem ide hozták, ide rendes embereket nem hoznak. Pedig itt van, tudom. Mondták, hogy akik eltűnnek, mind ide hozzák őket. És azt is mondták, hogy itt csúnya dolgok történnek. Nagy verések, kínzások. Ezért szeretném, ha apukát elengedni. Aztán ki mondott te neked ilyeneket? Az albérlőnk, a kertészpali bácsi. Ő is okos ember, majdnem annyira, mint apuka. Te kislány, mondd csak meg a pontos címedet, hogy utána nézhessek apukád dolgának. Itt lakunk a közelben. Bajza utca 6-os szám, első emelet 9. Most kinek tetszik telefonálni? Várjál csak! Mondja meg nekik, hogy az én apukám nem csinált semmit. Ő Balázs Ádám újságíró, tisztességes ember. Láthattad, telefonáltam. Most már aztán tényleg menj haza, hát ha apuka otthon vár, és a végén még jól összeszíd, mert csavarogsz. Újra mondom, futás haza, mert a végén felmérgesítesz. Vigyázzat! Utat! Kapus, nyissa rajtuk! Ó, kertészpali bácsi, mit keres itt, és miért van bilincsben? Azt hiszem, kis Erzsike, nem tudod, mit csináltál. Én nem csináltam semmit. Apukámat keresem, mert eltűnt. De hiszen ezt Pali bácsi is tudja. Tudom, Erzsike, menj szépen haza, így semmi keresni valód, úgysem jársz sikereden. Egy kislányok végképp semmi szava sincs. Még akkor sem, ha az élete, a család gyomlik össze. Szeretném megtalálni apát, Pali bácsi, muszáj, hogy sikerüljön, haza kell jönnie, ugye sikerülni fog. Attól tartok, nem fog sikerülni. Menj haza édesanyádhoz, mielőtt még te is bajba kerülsz. De Pali bácsi is jöjjön velem, egyáltalán miért hozták ide? Mert gyanús voltam nekik, figyeltek. Ilyenkor elég egyetlen rossz szó rólam bárkitől, még akár egy kisgyerektől is. Én,
Én nem mondtam nekik semmi rosszat senkiről, Pali bácsiról sem. Én nem csináltam semmit. Menj haza, Erzsike, és vigyázz helyettünk édesanyádra, és senkinek sem beszél arról, amit itt láttál. Igazságtalan, életbeszélési időket élünk. Kertész, nem beszélget! Befelé! Várjunk, kérem! Az apukámat szeretném látni, ő Balázs Ádám újságíró, tisztességes ember! Én a helyedben nem biztos, hogy látni akarnám! Befelé mindenki! Napos könyvökkel nem beszélgetünk! Jobb lesz, lányom, ha most elmész. Semmi keresni való. Ne, ne tessék becsukni az ajtót! Várjon, kérem, várjon! Apuka! Apuka! Pali bácsi! Az elkeseredés és dűnyomán 1956 őszén küszöbön állt a forradalom Magyarországon, az események nem a békés megoldás felé haladtak. 1956. október 22-én a Budapesti Műegyetemen 16 pontos követelés készült a legfontosabb követelésekről, mint a szovjet hadsereg kivonulása, Nagy Imre kormányfői kinevezése, többpárti szabad választások megtartása, szabadságjogok biztosítása, a magyar nemzeti szimbólumok szabad használata, Rákosi bíróság elérendelése és a bérek rendezése. A Magyar Egyetemi és Főiskolai Egyesületek Szövetsége október 22-én a Budapesti Műszaki Egyetem nagy ülésén fontos döntésre jutott. Másnap a lengyel eseményekre reagálva szimpátia tüntetést fognak tartani a Bem József szobor környékén. Szimpátia tüntetésnek indult, forradalom lett belőle. Tépjétek le a vörös rongyokat! Tapossátok a fekete sárba! Kergessétek a vörös istent a bűzös ingoványba! Keményen csattanjon az öklöd, nyomában recsegjen a csont! Kiáltsd a szörnyetek fülébe, zsarnokságodból elég volt! Elég volt nekünk a rabságból, nem tűrjük tovább az igát! Hallja meg minden szabad ember, hallja meg ezt a szabad világ! Forró ivánk és gyilkos átkunk jajongva szárnyal a nagy vég felé! Gyűlöletünk izzó poklában, szívünk a bosszú tüzében elég. Vedd kezedbe a véres kardot, mely egykor országszerte járt. Mentsük meg a vörös hínárban fúdokló eltiport magyar hazát. A bús éjszakában hörgés hallik. Halljátok, a magyar nép fúdokol. Hazája börtönévé lett, s élete gyötrelmes pokol. Gyászjelentés. Fájdalommal és megtört karrierrel jelentik a hozzátartozó Népfront, MNDS, Békepapság és hasonszőrű társaság, mint például a DISZ, MST, Lakályok és a többi tanítvány, hogy a nagy tanító, Sztálin istenhelyettes, zseniális hadvezér, degenerallissimus, likvidált diktátor, nyugalmazott postarabló, milliószor gyilkos és ehhez hasonló cím tulajdonosának jelképe, 1956. október 23-án, több éves szenvedés után, nyakában több drótkötéllel, este 10 órakor a magyarországi moszkoviták sajnálatára ledőlt oda, ahová való volt, a szemétbe. Tetemét két traktor húzta ki ünnepélyes menetben a nagykörútra, ahol a megtört szívvel gyászoló tömeg kalapáccsal, csákánnyal és egyéb kegyeleti tárgyal adozott a nagyférfiunk. Dicstelen tetemét a mély kriptájában helyezik örök nyugalomra. A gyászoló család nevében hűfia Matyi. Gyászolják még Gerő, Bata, Hegedűs, Apró, Marosán, Farkas, atya és fia, és több hasonló nagyság. A részvételiratok mellőzését kérjük, mert nem akarjuk, hogy a világ továbbra is röhögjön rajtunk. Hát ilyenek is tudunk lenni. Hát most már merni is merünk, s a szobor helyén a pár csizma, mely ránk ipott, nem istenünk. Hát ilyenek is tudunk lenni. Mellett fütyülő golyók, halni kész helye a vígság, könnyes vér. Véres könyvfolyók, most a foglyokat szabadítják, fütyülnek a golyók. Kiszabadultak a foglyok, eddig kívül belül rabok. Kiengedi a pállott, romlott levegőt. Minden ablakot kitárnak a szabadult foglyok. Esik, esik, esik. Milyen jó, hogy esik. Piros utcakövek ezt örömmel veszik. Esik, esik, esik. Oroszokra esik. Az idegen felhőt idegenül lesik. Idegen ázások, idegen halálok. Nekik itt az eső is idegen átok. Esik,
esik, esik, magyarokra esik. Az eső, a könyv, vér, a zuhogó bánat. Esik, esik, esik. El is áraszt minket, tisztára is mossa sáros tüneinket. Ruszki Iván, tudod-e már, hol vagy te most egyáltalán? Adi kérdezte sorsa éjjelén, lehet-e az ember ember és magyar? Feleltek ti bátor, szent fiúk. Lássuk, a világ most vélünk mit akar? Vagyunk egy szálig elszánt emberek, kiket tiporni tovább nem lehet. Ha kell, még én is veletek halok, ha engedtek, ti szent fiatalok. A csillagokba írt a szentelt nevetek. Köszönöm néktek, drága szent fiúk, hogy visszaadtátok a csüggedő hitet. S a barikádok húnyó szent sugarinál, Adinak kiáltsuk szabadon ma már, mit az ég falára vérrel írtatok. Emberek vagyunk, újra magyarok. A harcokban összesen 3300 felkelő halt meg, a megtorlás során pedig 229 embert végeztek ki, és további 20 000 forradalmát börtönöztek be. Jelentős volt az internáltak száma is, hisz összesen 13 000 gyanúsított kapta ezt a sorsot. A harcok és megtorlás elől 170 000 ember menekült külföldre. Mindent egybevéve az 1956-os forradalom és szabadságharc erőszakos leverése, 3629 magyar élet kioltását, 200 000 ember életének gyökeres megváltozását és egy egész nemzet önálló akaratának elfolytását hozta. A szovjet hadsereg végül még 34 évig tartózkodott hazánkban. Nekünk nem jutott más, csak az őszi ködbe burkolózó fák. Idegen katonák zaja nálunk az ávós fekete autón járt. Pedig vártuk, hogy új tavasz ébred és eljön a hosszú forró nyár. De csak jéghideg tél jött és itt maradt 33 éven át. Közben senki se beszélt róla, tudod, nem volt szabad. Csak az emlékét őrizték, azok a pesti tűzfalak. De most itt vagyunk, emlékezünk, magyarok voltunk, magyarok leszünk. Amíg szól a dal, 56 ért, míg szívünk dobog, 56 ért.
és szembenéz.